Nyuszi. Undorító. Fúj. De nyuszi, Áh! miért nyalogatsz össze? Na én innentől kezdve a fejedet biztos nem. Te Titu. Fúj, de össze-vissza mos. Te meg hagyod? Megbosom mindjárt. Tituka, nem lesz még elég? Nem lesz még elég nyuszi? Nem. Azért, mert most szálljon, ne csukoljátok Kis egymást, jó? cicám. Jó van már, nyuszi. Enyhe célzás, hogy Szép, fürdeni tiszta. Nézd kéne. oda. Enyhe célzás, hogy fürdeni kéne. Nyuszi, szép tiszta vagyok. Na jó. Menj az. Jaj, ne csináljunk ebből rendszert, könyörgöm, ne csináljátok már. Miért tisztítasz meg olyan szépre? Teszi? Menj az. De miért nyalsz meg? Nem, macskának néz. Nézd oda. Azt is.